Sziasztok, Csaba vagyok, és a mai nap folyamán bemutatok egy új szerzeményt, de előtte el kell, hogy mondjam, hogy ez a háttérzaj, amit most hallottok, az direkt van fönn, mert oda raktam a telefont a számítógéphez teljesen csutkára, mennyire csak lehetett, és feltekertem a ventilátorokat tulajdonképpen maximumra, de még így sem zajos a gép annyira, de azért megpróbáljuk ezt háttérzajnak szimulálni. És ma 3 teszt lesz egyszer a telefonnak a tesztje, másodszorban lesz a HyperX Cloud 2-nek a mikrofon tesztje. A legutóbbi videójaimat ezzel a mikrofonnal narrátoroltam fel. És már egy ideje itt van nálam, de viszont dolgoztam, más ügyekből kifolyólag kellett rohangálnom, és nem volt időm megcsinálni ezt a videót, de most úgy döntöttem este, hogy ezt inkább megcsinálom, és akkor nem halogatom tovább. Viszont amit vettem, az nem más, mint egy SPC Gear-től egy SM950-es. Ez nem sokban különbözik a SM900-astól, csak annyiban, hogy dizájnolt lett a mikrofonja, van rajta egy mute gomb, és talán egy árnyalatnyival olcsóbb is. Na, hát tulajdonképpen a telefonok a mikrofonját azt most halljátok, látjátok, vagy halljátok, hogy milyen jól működik. Nem látjátok, hogy hülye vagyok. Halljátok, hogy milyen jól működik, és akkor most nézzük a fejhallgatónak a mikrofonját. Igen, tulajdonképpen játék közben így szoktam kinézni, amikor játszok vadul és beszélgetek a társaimmal. Szóval a HyperX Cloud 2-nek a mikrofonja azt, amire kitalálták, nagyon jó célt szolgál, hogy Twitch-en, TS-en beszélgesse a játékos társaiddal, vagy akár in-game beleszóljál a játék folyamatába. De viszont egy jobb minőségű videóhoz, mint narrátorolni már nem igazán jó. De szerintem ebben már bele sem hallatszik a ventilátoroknak az zaja, mert azért elég kis frekvenciás dolog. De viszont akkor most jön a SPC Gear, és akkor az SM950-es megnézzük, hogy mit tud élőben. A kicsomagolást, meg a teszteket, stb. Azt már azon fogjátok hallani. Akkor halljuk, hogy szól az SPC Gear. El is érkeztünk az igazság pillanatához, de viszont elnézést kérek mindenkitől a képminőségért, mert ez a webkamerával lett felvéve. De viszont ez csak rövid ideig lesz így. Itt van ez az igényesen megcsinált csomagolás, ami van pár apró info. A gyártó neve SPC Gear, azaz jelenti PC, a termékkód, a termék megnevezés, hogy mit is találunk a dobozban, és még egy infósor, amivel kiemelik a termék főbb jellemzőit. És még egy fotót is találunk, amivel megtudjuk, hogy mi van benne. Lássuk a hátulját. Itt is tulajdonképpen ugyanaz, mint elől, megvan a gyártó, hogy mit tartalmaz a doboz. 12 nyelven lefordítva, és közülük ott van az első oszlop, a harmadik sorában a magyar nyelv is. És ami az egészben a legjobban tetszik, az, hogyha megvásárolod ezt a terméket, egy lengyel céget erősítesz vele. Hajrá! Tehát lássuk, hogy is néz ki. Amikor kihúzod a felső csomagolásból, akkor egy piros színű, kemény kartonnal készített dobozt látsz, amin ott van a már jól ismert SPC Gear felirat és logó. Nyissuk ki a dobozt. Miután kinyitod a dobozt, egy szivacs védőlappal találkozol. Miután leveted a takaró szivacsot, egyből átköszönt több alkatrész is, de legelsőnek a használati útmutató. Amit legelsőnek kicsomagoltam, az tulajdonképpen az volt, amit rászerelsz az asztalra, és tartani fogja neked az egész szettet. Ide ebbe a részbe kell majd bedugni a bummarmot. És ha nem akarod, hogy forogjon az arm, akkor ezzel a csavarral tudod majd rögzíteni, és akkor stabilan fog állni. A tekerőfülek azok műanyagból vannak, de viszont minden más alkatrész, amit a kezemben van, az minden fém. És itt van a rezgéscsillapító, amiben majd bele kell, hogy tedd a mikrofont, és akkor a apró rezgéseket ezáltal a gumi háló által elnyeli, meggátolja tulajdonképpen. Amivel rögzíted az állványhoz, az is fémből van, csak a kis fülecske van műanyagból. De viszont azt tetszik ebbe a szetbe, hogy szinte majdnem minden fém, szóval időtálló. Jó lesz. A mikrofon majd ezbe a gyűrűbe kell majd behelyezni, ami egy ilyen szivacsal van kibélelve, szivacsszerű anyaggal van kibélelve. És itt elérkeztünk a lényeghez, magához a kardioid mikrofonhoz,
ami SPC Gear logóval van ellátva, van benne pár jelszívó, és ennek tulajdonképpen a mérési frekvenciája 16 bit 48 kHz, érzékenysége 135 decibel, és a frekvencia tartománya 18-tól 21 ezer Hz-ig terjed. Itt felül található a némítógomb, és hogyha megfordítod a mikrofont, akkor viszont oda kell bedugni a kábelt. És azt a kábelt, amit oda bedugsz, a másik végét a számítógépbe és plug and play már működik is. És el is érkeztünk a mikrofontartó állványhoz, amin ott van a kábel, amit bedugsz a gépbe, és ennek a kábelnek a másik végén, amit a mikrofonba dugsz bele. Az egész állvány úgy, ahogy van, fémből készült, van rajta egy rugós csat, nagyon jó minőség, szóval ezt majd lehet nyúzni szerintem, még nem tudom, mert még nem próbáltam, de viszont a kábel el van rejtve ebben a fém állványzatban, szóval nem lesz egy ilyen kilógó kábelköteg a állványzatot körül, hanem tök igényesen el van vezetve. És hogyha ez a rész kiürült, ezzel még nincs vége, mert ott mutatja a nyilacska, hogyha leszeded ezt a szivacsot, akkor ott van alatt a popfilter. Maga a popfilter az dupla rétegű anyagból van. Ez az egész popfilter is fémből van egy hajlítható része neki, amivel tudod hajtogatni úgy, ahogy szeretnéd a mikrofon elé, és a rögzítő része is teljesen fém. Tehát akkor mi is található a csomagban? Található a popfilter, a hajlítható állvány, a rögzítő, ami tartani fogja az egész szerkezetet, a rezgés elnyelőből, amit sok magunknak hívnak, kardioid mikrofont, és végül a használati útmutatót. És elérkeztünk ahhoz a pillanathoz, amikor össze fogjuk szerelni ezt az egészet. Elsőnek a tartót fogjuk felszerelni az asztalra, de viszont mivel ez itt minden fémből van, az valószínű kikezd az asztalnak az alját, de viszont a tetején egy ilyen puha valami található, ami viszont az asztallapnak a tetejét azt megvédi. Így ezért megéri valami anyagot oda tenni a tekerő rész és az asztallap közé, hogy megvéd az asztalodat tulajdonképpen. Itt ezt a kis fémből készült nyúlványt kell belerakni a tartóba, és úgy fog megállni az egész állványzat. Így tudod körbe-körbe forgatni, akár hogyha akarod ezt az egész fém szerkezetet, és de viszont ezt meg tudod gátolni. Van ez a kis csavar, és hogyha ezt a kis csavart a tartóba belecsavarod, ahol beledugtad az állványzatot, ott teljesen le tudod szorítani, és akkor szépen stabilan megáll, nem fog mozogni neked. De én most mozgatni akarom, mert azért a szerelésből van még hátra egy kicsi. Erre a menetes fémtartóra kell feltekerni a rezgés elnyelőt, de ne ijedjél meg, hogyha elkezd forogni a törzsbe, mert ez nem masszívan tartja meg. Szóval, hogyha tudod állítani a mikrofont, hogy álljon, mint álljon, így ezzel tekergetheted akár évekig is, nem fog megakadni. Amikor beleteszed a mikrofont a rezgés elnyelőbe, az SPC Gear felirat mindig feléd nézen, mert a kardioid mikrofon az csak szemből vesz. És hogyha véletlenül hátrafele néz ez az SPC Gear felirat, hiába beszélsz, nem fogja hallani senki. Közben észrevettem, hogy túltoltam a mikrofont, de hát ezt regeneráltam villámgyorsan.
Utolsó előtti fázisban már csak annyi van, hogy fel kell szerelni a popfiltert, beállítani. Utolsó fázisban a kábelezés van, magyarul a kábelt bedugna a mikrofonba, az USB 2-t bedugna a gépbe, és indulhat a banzáj. Ahogy bedugod a gépbe, a Windows azonnal felismeri, és egy kék LED kezd világítani, lent is és a mute gombnál is. Ha a mute gombot megnyomod, akkor viszont vörösen kezd el világítani fent is, és lent is. És innen tudod, hogy mikor van az, hogy működik, vagy éppenséggel nem működik a mikrofonod. Ezt a kis ábrát azért raktam be, hogy lássátok a kardioid mikrofonnak a működési elvét. Szóval csak előről vesz föl, és ott sem széles sávban. Hanem hogyha elkezdesz menni hátrébb, egy idő után nem vagy hallható, vagy nagyon halka. Tulajdonképpen így néz ki ez az egész, mert hogy kardioid mikrofonról van szó, így ezért csak előről vesz föl. A háttérzajokat nem igazán érzékeli, hogyha érzékel is, akkor valami nagyon minimálisan. Remélem tetszett ez a kis műsor, és ha tetszett, akkor légy szíves, iratkozz fel a csatornámra, jöhet a like és a csengettyűt se felejtsd el megnyomni. Egy megosztással hozzájárulnál a munkámhoz, nagyon szépen megköszönném, hogyha megosztálnál ezt a videót. És hogy mikor találkozunk meg, hogyan, azt nem tudom, mert most lesz egy kis változás a magánéletemben, de remélem, hogy minden rendben lesz, és akkor hamarosan majd jövök valamivel. Köszönöm szépen, hogy ma is itt voltál velem, sziasztok!